Egy versenyt megnyerni, az mindig egy üzenete annak, hogy az, amit te csináltál, az valószínűleg a legjobb volt. Adott pillanatban, adott másodpercben, az adott helyen. Mindenféleképpen egy lehetőség elsősorban, hogy utána úgy aknázd ki ennek a sikernek a hozadékát, hogy abból üzletileg is tudjál profitálni. De utána az a te felelősséged és a te feladatod, hogy ezt hosszú távra tudod berendezni, hosszú távra tudsz berendezkedni vele, vagy pedig föléled és pillanatok alatt elherdálod azt a pillanatnyi reflektorfélt, ami rád vetül. A Bokusztor volt az, ami azt a fajta áttörést okozta az én életemben, az én karrierem során, ami most meghatározta azt, ami vagyok, vagy amik vagyunk. Mindenkinek mérlegelnie kell, hogy ő féle attól, hogy esetleg koppanás lesz a végeredménye, vagy ő azt gondolja, hogy megtesz mindent, ezért tisztességesen felkészül, elkövet mindent, azért sikeresen szerepeljen, aztán meglátjuk, hogy mi lesz az eredmény. Számunkra a tanulság az, hogy ha hasonló méretű, növekedésű, aktivitású cégekkel és személyiségekkel találkozunk, akkor rengeteg tapasztalatot tudunk egymással megosztani. Minden ponton, mind a motivációban, a célkitűzésekben, a visszajelzésekben, a díjazásokkal kapcsolatban hasonló véleményekre jutottunk, és mindenkitől beépítettük a negatív és pozitív tapasztalatokat arra, hogy ezt mi is tovább tudjuk vinni. A mi szakterületünkön abszolút nem jellemző, hogy díjakat adnának. Mi nem a díjakra hajtottunk soha, hanem arra, hogy az ügyfeleknek egy olyan szolgáltatást nyújtsunk, ami nekik pénztárca barát és meg is valósítható. Minket az ügyfelek díjaznak, és azzal, hogy visszajönnek hozzánk, és évről évre egyre több ügyfelünk van. Ha már a hasonló életciklusban, fázisban, fejlettségi szinten levő vállalkozásokat tipizáljuk és becsoportosítjuk. Ezekből a csoportokból különböző, abszolút különböző, de egyébként releváns ötletek eshetnek ki. Az első alkalommal is már rengeteg konkrét dolog felmerült, amiből már mi tudunk táplálkozni és be tudjuk építeni a hosszú távú gondolkodásunkba.